E voilà! Beyond Gold. Beyond Gold è un prodotto anche questo, diciamo, nuovo nato. Ezzel a termékkel rendkívül világos szőkítést érhetünk el, különösen hideg árnyalatokban. Kifejlesztettünk egy olyan formulát, amely hideg hatást ad, ugyanakkor elsősorban neutrálisan világosít. Ennek köszönhetően sok esetben nincs szükség külön tonizálásra, mert az eredmény már önmagában is kiegyensúlyozott, a vendég pedig elégedett vele. Ilyenkor elegendő a végén egy savas kezelés, ami lezárja és megállítja a szőkítési folyamatot. Ahogy azt a csomagoláson is láthatjuk, liláskékes, ez a színvilág jellemzi a terméket is. Most teszteljük együtt, és egy tetszőleges szőkítőt használjunk. Un decolorante qualsiasi. Anzi, prima di applicare il decolorante voglio far vedere. De előtte megmutatom nektek a Beyond Gold színét. Ecco, è un colore giallo. Sárga. Vedete? Colore giallo. Dice, ma come fa un colore giallo a... Felmerülhet a kérdés, hogyan képes egy meleg árnyalat semlegesíteni a hajban levő meleg tónusokat. A válasz az oxidációs folyamatban rejlik. Amikor a terméket a szőkítővel keverjük, kémiai átalakulás történik. Nézzük meg a gyakorlatban is. Vegyünk egy tetszőleges szőkítőt és keverjük össze a Beyond Gold-dal. Al Beyond Gold. Ecco fatto. E vediamo come per magia il colore diventa blu. Láthatjuk, hogy a keverék színe varázsütésre kékké, liláskékké változott, ami meg éppen tökéletes a meleg tónusok semlegesítésére. Szinte varázsütésre lett liláskékes, ezzel az eredménnyel rendkívül hideg árnyalatokat érhetünk el. Vedete? È diventato blu-viola. Ecco, io consiglio molto di utilizzare questo prodotto nel salone, soprattutto kifejezetten ajánlott a használata a fodrászatokban, különösen akkor, ha platina vagy pasztel árnyalatokat szeretnénk készíteni. Emellett középsötét hajszínen is alkalmazható, ahol szintén hűvös, keresett árnyalatokat hozhatunk létre. Különösen Magyarországon és Kelet-Európában népszerűek az ilyen tónusok. Sfumature, diciamo, più neutre. La particolarità di questo prodotto è un ossidante. A termék különlegessége, hogy oxidálószerként működik, tehát ugyanúgy használjuk, mint a hagyományos oxidálókat, ami az arányokat illeti, ugyanazok a szabályok érvényesek, mint a hagyományos oxiknál. HIFI 1:1 arányban, Regal Zero 1:1,5 arányban, Soft Color 1,5-2 a kívánt árnyalattól függően. Utilizziamo. Il prodotto già all'interno contiene delle sostanze protettive, quindi se vogliamo... A termék már tartalmaz ápoló és védő összetevőket, de ha ezt tovább szeretnénk fokozni, keverhetjük Chainplex-el is, megfelelő arányban, így a fodrász és a vendég is maximálisan meg lesz elégedve az eredménnyel. Gli effetti che il parrucchiere e la cliente si sono prefissati in precedenza. Grazie a tutti e dalla Ungheria è tutto.